A Jászai Mari térre kerülhet Nagy Imre mártír miniszterelnök vértanúk terén álló szobra. Az 1956-os forradalom és szabadságharcot követő kádári megtorlás során kivégzett kommunista politikus szobrának helyére a bolsevik terror áldozatainak emlékművét állítják vissza. Az áthelyezésről szóló javaslat heves vitát váltott ki a sajtóban és a közösségi médiában. Bár Vaslár Tamás, a Steindl Imre Program Nonprofit ZRT vezérigazgatója szerint a szobor méltó helyre kerülne, a Nagy Imre Társaság és a miniszterelnök leszármazottai továbbra is tiltakoznak. Nagy Imre unokája a Facebookon így fogalmazott. Megölték, a börtönudvar sarkába kaparták el, álnévem. A temető sarkába ásták, kátránypapírba, szöges drótba csavarva. A forradalom 60. évfordulóján alázták végsőkig, hazudoznak róla a mai napig. Most szobrát helyezik át, olyanok, akik a cipője sarkáig nem érnek fel. Sírni tudnék. Vaslár Tamás szerint a javaslat célja az, hogy a vértanúk tere visszakapja a II. Világháború utáni szoborrombolásokat megelőző képzőművészeti arculatát. A vértanúk terén korábban az 1934-ben felavatott Nemzeti Vértanúk emlékműve állt, amely Szakály Sándor történész megfogalmazása szerint az 1919-es Magyarországi Tanácsköztársaság a Lenin fiúk és a vörös terror áldozatainak állított emléket. Ezt a szobrot 1945 őszén lerombolták. A szocialista rendszer ugyanis szerette volna eltörölni a tanácsköztársaság idején elkövetett gyilkosságok emlékét. Egyelőre még nem biztos, hogy a szobor átkerül a Jászai Mari térre, ugyanis még egyeztetni kell az alkotóval, és be kell szerezni a szükséges engedélyeket. A megújult vértanúk terét várhatóan 2019 végén adják át. A stúdióban köszöntöm két vendégünket, Balomon Jeszenszky Géza történész, korábbi külügyminisztert, jobboma pedig trombitást, Kristófot, a mandiner.hu munkatársát. Jó estét kívánok, köszöntöm Önöket, uraim! Jó estét kívánok! Nos, hát ugye mindketten jegyeznek egyet cikket a témában, de azoknak, akik nem olvasták először, kérem, hogy röviden mondják el, hogy mit szólnak a tervhez, a szobor áthelyezésének tervéhez. Igen, hát itt az ember néha tanul egy ilyen műsorban is, mert az, hogy ez már majdnem lefutott dolog, és hogy hova kerülne át, erről még eddig nem nagyon hallottunk, csak mi szinte pletyka szinten. Minden esetre az én véleményem az, hogy semmi kifogásom, sőt helyeslem az, hogyha a 18-19-es tragédiáknak az áldozatai, ártatlan áldozatai emlékművet kapnak. Van, aki úgy gondolja, hogy a fehér terror áldozatainak is ott volna helye ezen a mártír, tehát vértanúk emlékművén, de az, hogy Nagy Imrének a szobrát arról a helyről, amely arra néz, arra az épületre, ahol az ő nagy tette, 56-os forradalom vezetése lezajlott, az nem csak, hogy méltatlan, hanem az rendkívül káros és történetileg is nagyon is vitatható, hiszen az egész világ, amely 56-ra még ma is emlékezik, és tudja, hogy ez egy világtörténelmi esemény volt, az 56-ot Nagy Imréhez kapcsolja, és joggal. Ön tehát nem támogatja a szobor áthelyezésének ötletét, Kristóf? Az egész cikken megszületésének is az volt az apropója igazából, hogy fölmerült Nagy Imre szobrának áthelyezése. Ez valóban az elmúlt napokban eléggé konkrét tervekké eszkalálódott. Én ugyan nem a Jászai Mari térre helyezném, hanem máshova, de ez már egy további vita kérdése lehet. Én úgy gondolom, hogy vannak olyan történelmi helyzetek, vannak olyan történelmi pillanatok, amikor amúgy negatív, alapvetően negatív megítélésű alakok is lehetnek katalizátorai jobb események valóraválásának. Ilyen katalizátor volt mondjuk annak idején Rajk, vagy ilyen katalizátornak tartom Nagy Imrét is. Azonban 28 évvel a rendszerváltoztatás után úgy gondolom, hogy bizonyos kellemetlen tabukról is beszélnünk kell, olyan kellemetlen tabukról beszélnünk, amik eleddig úgy tűntek, hogy mozdíthatatlanok, hogy nem lehet beléjük kötni, és az egyik ilyen tabu szerintem Nagy Imrének a megítélése sokak szemében. Világos, tehát nyilván a szobor áthelyezés ugye az csak egy apropó, hogy beszélgessünk Nagy Imre történelmi szerepéről, illetve a megítélésre, és nyilván a vita Önök között is abból ered, hogy másképpen ítélik meg Nagy Imre személyiségét és történelmi szerepét, de feltételezem, mindketten történelmi tényekre alapozzák az álláspontjukat. Melyek ezek Nagy Imre tekintetében, amit érdemes kiemelni, és amelyek alátámasztják az Ön véleményét? Hát ő Trombitás úrnak a írását olvasva, én kétségbe vonom azt, hogy a tényeket ismeri. Nem tudom, hogy olvaste Rajner Jánosnak a két kötetes Nagy Imre életrajzát, de ennél sokkal rövidebb életrajzok is
választ adnak azokra az úgymond vádakra, amiket ön fölvet az írásában, és hát Nagy Imrét letaszítani arról a posztról, amelyre nem csak a magyar társadalom nagy többsége, a rendszerváltozás helyezte, ahol a világ helyezi, az egy, azt kell mondanom, hogy nagyon bátor tettő, amit indokolni kell. És azok a jelzők, amiket ön az írásában használ, hazáruló, gazember, hát ezek pedig olyan sértések, olyan kegyelet sértések, amelyek mellett az ember nem tud elmenni, mondjuk felháborodás nélkül. Hát akkor az elején kezdem, legalábbis mint az írásomban is megtettem. Az egy állandó baloldali toposz, amit sajnos sok jobboldali véleményformáló is átvesz, ami azt nagyjából azt fedi le, hogy a különféle baloldali társadalom alakító, társadalom formáló eszmék nagyon jól hangzanak papírra leírva, azonban a megvalósításuk kapcsán mindig valami hiba csúszik az események közé. Ezek a hibák mondjuk elhoznak 100 millió halálos áldozatot, elhoznak tönkrement országokat, és a többi, és a többi, de magában az elgondolás jó. És az első sorban, amit Nagy Imre ellen föl tudnék hozni, illetve az őt védelmezők felé tudnék mondani, hogy Nagy Imre felé is látok egy ilyen beállítottságot. Nagy Imrét is próbálják sokan úgy beállítani, Jeszenszky úr is a válaszcikkében hivatkozott erre, hogy ő valójában a szovjet bűnöktől mentes szocialista rendszert szerette volna Magyarországon meghonosítani, és hát különféle illúziókkal küszködött, ez nem jöhetett neki össze. De azt tudom mondani, hogy azok az emberek, akik mondjuk Nyugat-Európában, különös tekintettel ez egy divatos korjelenség volt egy bizonyos értelmiség körében, akik annak idején dicsérték és valamifajta példát láttak a Szovjetunió rendszerében, azoknak a bűne bocsánatos bűnek bizonyul, mert nem éltek ott, nem tudhatták, hogy mi történik. Nagy Imre azonban hosszú éveket eltöltött a Szovjetunióban. Pontosan tudnia és látnia kellett, hogy az, amiben ő esetleg elméletileg hisz, az a gyakorlatban megvalósíthatatlan. Hiszen a Szovjetunió egészen mutatta, hogy ez a rémuralomhoz vezethet csak el. És amikor 44 végén megérkezett az elvtársaival Magyarországra a szovjet fegyverek árnyéka alatt, akkor pontosan tudta, hogy egy keleti dögvészt fog Magyarországra szabadítani, amiben semmifajta illúziónak nincsen helye. Uram, ez iménti felvetésem nem véletlen volt, tehát segíteni az, hogy ne beszéljünk el egymás mellett, hogy konkrét életeseményeket vagy mozzanatokat, hogyha kiragadnának Nagy Imre életéből, amik szerint ön szerint egy ilyen történelmi hős, ön pedig egy ugye egy méltatlanul felmagasztott akkor történelmi személyiség. Jeszenszky úr, hogy tartsuk meg akkor a vita. Én akkor azt mondom, miután az időnk véges, hogy visszafelé mennék, tehát nem abban mennék bele, hogy a 30-as években vagy 20-as években mit tett, még a 45-ös évre. Itt én 53-ban kezdeném azzal, hogy Nagy Imre a Rákosi korszak szörnyű bűneit megállította, megszüntette az internálásokat, recsket felszámolta, a kitelepítéseket megszüntette. Akik akkor éltek, és akik szenvedői voltak ennek, vagy csak tanúi voltak, azok 53-ban is tudták, hogy ez egy csoda. És az, hogy egy kommunista ember erre képes, azért volt olyan népszerű. És tehát, ha ezt írtam a cikkemben is, ugye, hogy ha ő meghalt volna 56 előtt, mert közel állt, szívinfarktusa volt, akkor is az ő egész értékelése pozitív lenne 53 miatt. De ezután következett az a nagy dolog, nem egyszerűen az, hogy ő a forradalomnak miniszterelnöke volt, hanem az, hogy ő maga látta be, egy katarzison ment keresztül, az, hogy ez egy valóban ez egy nemzeti forradalom, és azonosulni tudott azzal, amellyel az általam is nagyon elítélt kommunisták, azok soha nem azonosultak. Bevezette a többpártrendszert, helyreadta a koalíciós kormányt, és végül is kilépett a Varsói szerződésből. És mindezt tetézte az, hogy amikor őt hitszegő módon elrabolták, majd pedig Budapestre hozták, és egy titkos perbe fogták és halálra ítélték, ő nem tört meg. A kommunistának a jellemzője volt az önkritika. Nagy Imre, hogyha önkritikát gyakorolt volna, akkor vígan élt volna, a kényelemben fölmerült az is, hogy a Kádár bábkormány tagja legyen, ő ezeket visszautasította, és nem egyszerűen csak az menti őt, hogy kegyelmet kérte, hogy írt ön cikkében, ő valóban felmagasztosult hős volt, és a világ nagyon helyesen, és én remélem, hogy a magyar társadalom többsége, a fiatalok is, akik akkor nem éltek, így fogják látni, mindig. Azt gondolom erről, hogy azért főleg egy történelmi szereplő esetében nem lehet kiválasztani bizonyos szakaszokat az életéből, és csak azok alapján megítélni, és az
bizonyos, mondjuk úgy pozitívabb jellemzői alapján inkább megítélni valakit. A negatív jellemzők ugyanúgy részei a teljes egésznek. Mondjuk kezdhetnénk azzal a magyarországi németségnek a kitelepítése, ami egy hatalmas seb a magyar lelki ismereten. Egy borzasztó dolog, amiben több tízezer család ment tönkre, és nem csak arról volt szó, hogy elvették a állampolgárságukat, nem csak arról volt szó, hogy több évszázad alatt felhalmozott anyagi javaiktól megfosztották de őket, ellopták őket. Nem éméhez kössük. Hát ez nehéz lenne nem hozzákötni, hiszen volt. Ő volt a belügyminiszter, mikor mindez történt, az ő közbenjárásával és irányításával történt meg mindez. Nem, az úgy nem működik. Sajnos ez egy kormánydöntés volt, egy koalíciós kormány. Hogyne, de ez nem működik, hogy bizonyos kormányzati pozíciók esetén felemlegetjük, hogy milyen jó, ami történt, hiszen ő diszponált fölötte, más kormányzati döntések esetén pedig azt mondjuk, hogy a felelősségét csökkenteni kell. Most ez egy borzasztó nagy dolog, és borzasztóan szégyen teljes dolog. Ráadásul ez a xenofóbia, amit elindított, később Csehszlovákiának is egy nagyszerű példaként szolgált arra, hogy a helyi kisebbségekkel, a magyarokkal hogyan bánjon el. Én nem mentem egyáltalán a németség kitelepítését, ami persze nem volt teljes körű, de azért ez, ebben a pozitív értekezlet is erősen benne volt. Ugye Csehszlovákiából a németek 3 millióját telepítették ki, de én azt mondom, hogy ez egy melléktéma, elő is nagyon szívesen beszélgetek, ha van időnk, de ön említette az, hogy hát az egész pályát kell nézni, azzal egyet lehet érteni, de különböző súlya van a tetteknek. Ha egy ember fiatalon vagy középkorúan bizonyos dolgokat rosszul lát, és később felülvizsgálva ezeket jóvá teszi, akkor az nagyon sokat. De mindez 10 év lefolyás alatt történt meg, mind a németek kitelepítése, később, mint amikor főpadlássöprőként működött, mint begyűjtési miniszter. Én remélem, hogy nem tűnik szentségtörésnek, ha arra emlékeztetek, hogy Krisztust az egyik lator, a keresztfán megbánta bűneit, és Krisztus mondta, hogy velem leszel a paradicsomban. De ez a metafizikai síkra vonatkozott. Tehát én azt mondom, hogy maradjunk a materiális síkon, amely a materiális történéseket illeti. Az, hogy Nagy Imrét mi és hogyan érte a halála után, az mindannyiunk számára egy nagy talaj, nem tudhatjuk. Szerintem maradjunk a történelmi tények megítélésénél. Minden, amit az előbb mondtam, például a svábok kitelepítése, vagy éppen a fő padlássöprőként való működés, ami mind a kettő olyan borzasztóan negatív cselekedet, ami, hogy mondjam, ha Nagy Imrét védők alapvetően úgy fogalmaznák meg, hogy ezeket a negatívumokat nem próbálnák a háttérbe tolni, nem akarnák meg nem történtént tenni, vagy nem kezelnék mellékeseményként, leágazásként, hogy egy ember sokat tévedhet, akkor sokkal konstruktívabb tudna lenni az a vita is, ami az 56-os szerepét illeti. Nem az a baj, hogy ön ezeket a tényeket fölhozza, és akár interpretálja talán nem egészen helyesen, hanem az a hely, amit ön jelzőket mondott. Én nagyon reméltem, hogy itt találkozva, azt fogja mondani, hogy elolvasva az én írásomat, nem tudom, hogy olvast-e, hogy hát nagyon sajnálom, itt valóban elvetettem a súlykot, és felül fogom vizsgálni a nézeteimet. Úgyhogy egyébként, ha pedig... De pontosan mit kellene felülvizsgálni, elnézést kérek. Tehát mondjuk hát emlegette ugye a az, hogy egy kegyetlen, az, hogy egy gonosztevő, hogy hazáruló. Hát, hát azt hiszem, ez a legminimálisabb, amit elmondhatunk arról, aki több tízezer család életébe és annak tönkretételében tevőlegesen közreműködik, először, mint belügyminiszter, később, mint begyűjtési biztos. Érdekes. És hadd tegyem még hozzá, hogy azért, ha el is tekintünk ettől a két kormányzati posztjától, azért azt se felejtsük el, hogy ő nem a semmiből nőtt fel, tehát annak a Gerő és Rákosi fémjelezte abszolút csúcsvezetésnek a részeként jött be Magyarországra is 44-be, akik már a kezdetek kezdetén tárgyaltak az ideiglenes kormánynak is az összetételéről, tehát ő egy nem egy ilyen kis joviális másodvonalbeli figura volt, hogy szeretik beállítani, hogy parasztbácsi kedvesen, aranyosan néz, és hogy felnézünk mi is rá. Nem. Ő pontosan az a kaliberű kommunista gazember volt, akit ma joggal elítélünk, mint Rákosi, vagy akár mint Gerő, vagy akár mint Rajk. Uraim, 2 perc van hátra, és egy fontos kérdésre szeretném, hogy kicsit kinyitnánk ugye a Nagy Imre megítélését. Csak egy utolsó mondatot ehhez, hogy egész a földosztó miniszterről nem beszélünk, úgyhogy az is. Lopott javakból könnyű osztogatni. A 45-ös kormány az egy legális kormány volt, nemzetgyűlés. Én nem mondom, hogy nem volt legális kormány, azt mondom, hogy elég komoly viszásságok kísérték azokat a földosztásokat. Nos, fölmerül itt egy kérdés, hogyha zavaros a múltunk, tehát hogyha korábban hősként tisztelt történelmi alakjainkról kiderült, hogy nem is voltak azok, vagy ennek az ellenkezője, tehát hogyha a történelmi hőseinkről teljes generációk nem tudnak semmit, tehát ez a
történelmi zavar, vagy a történelmi események megítélésében lefolytatott vita, ez önök szerint jót vagy rosszat tesz a magyar identitásnak? Hát abszolút jót. Én úgy gondolom, hogy egy vitákkal elhozott egészségesebb identitás tudat, az mindenféleképpen pozitív. Én úgy gondolom, hogy akkor járunk jól egy szabad, büszke, független patrióta Magyarországon, hogyha minél kevesebb, egyrészt kommunistát, másrészt pedig kifejezetten negatív történelmiséget tartalmazó szemét hagyunk meg a panteonunkban. Igen, hát nagyon helyes, hogyha a történelmi személyeknek a teljes életútját ismerjük, Kossuthról, meg sok-sok más magyar és külföldi politikusról is el lehet mondani bizonyos negatívumokat, de a nemzeti tudatnak, mondhatnám, hogy a nemzeti mitológiának rendkívül fontos szerepe van minden társadalomban. És a magyar nemzeti mitológia Kossuthtól Nagy Imréig terjed, és hát aztán majd meglátjuk. Úgyhogy Nagy Imrének a hőstette, bátorsága, kiállása, és akár az 53-as lépése is, azok mindenképpen felülírnak minden mást, amit ő, vagy az ő közelműködésével, vagy tudtával tettek, és nagyon nagy szükség van. Nem biztos, hogy eltér a véleményünk. Nem írhatják fel azt a sok szörnyűséget, ami előzményekben megtörtént. De sajnos le kell, hogy zárjuk a vitát, de én köszönöm szépen, hogy eljöttek, hogy itt képviselték az álláspontjukat, a véleményüket. Jeszenszki Géza, Trombitás Kristóf, köszönöm még egyszer.